Körbe lehetett volna. Ott a vár fönn. Allah brojdaš. Na gyerünk arra a templom felé. Velencéjük is onnan vették át. Valami antika trattória. Na most a gazdagék ide rögtön bemennének, ezt rendelnének. Van. Benne van. Micsoda ez? Benedek rendik ott. Na, itt menjünk föl? Persze. Ahol akartak. Nyilván minden út a Nyilván. Rómába vezet. Igen, aztán ez nagyon jónak tűnik ez az út. Valóban ott egy napóra is. Jó a napóra. Igen? Hát mennyi az idő? Mehetünk köszönjük. Még mehetünk. Ebből a 10 perc kiszállunk köszönjük. Nem szebb. Mert ennél szebb ez már nem lehet. Jaj, de ez tényleg nagyon jó. Nagyon jó innen a kilátás. De vedd le a fölsődöt, azt hagyjuk meg. Igen? Jó. Bazd jön a tetején. Addig biztos laktak, addig a Nervon visszajöttek, aztán kiköltöztek.